Köszöntök mindenkit ezen a mai kávészüneten. Egy rendhagyó rendezvényt tartunk a mai délelőtt, amely azt gondolom és azt remélem, hogy majd hosszú távon is megtartásra fog kerülni. Elképzeléseink szerint negyed évente egyszer szeretnénk egy ilyen megbeszélést, egy ilyen kötetlen megbeszélést tartani. Azoknak, akik és a mai napra is ők kerültek meghívásra, nem tudom, hogy tegeződünk-e, vagy ahogy így elnézem, szinte mindenkivel, úgyhogy ha lehet, akkor lehet, hogy maradunk ennél a formátumnál. Kerültetek meghívásra, ugye az iparűzési adó alapján a 20 legnagyobb karcagi iparűzési adót fizető helyi székhellyel rendelkező vállalkozás vezetője az, aki a mai napra és majd a következő időszakban is ezekre a rendezvényekre meghívást fog kapni. Engedjétek meg, hogy nagyon nagy szeretettel köszöntsem Tamásné Cinege Csilla asszonyt, a NAV adószakmai elnök helyettesét, aki elfogadta meghívásunkat, és személyesen is el tudott jönni, illetve Vigasi Csaba urat, a Magyar Energetikai és Közműszabályozási Hivatal energiáért felelős elnök helyettesének titkárság vezetőjét. És nyilván ő is el fogja mondani, de engem is megkért telefonon Kovács Pál elnök helyettes úr, hogy adjam át üdvözletét. Sajnálatos módon hivatali elfoglaltságai miatt nem tudott jelen lenni, de Vigasi úrat kérte meg arra, hogy egy rövid vázlatpontokban egy pici tájékoztatást nyújtson, és természetesen lehet majd tőle is kérdezni, hiszen azt gondolom, hogy a mostani gazdasági kihívások azért az energiával igencsak szoros összefüggésben vannak, és talán ez a legnagyobb kérdés, amely most foglalkoztat önkormányzatot is, de hát gondolom, hogy a vállalkozásokat, vállalkozókat is. Üdvözletét szeretném átadni F. Kovács Sándor országgyűlési képviselő úrnak, illetve Fazekas Sándor országgyűlési képviselő úrnak, akik szintén parlamenti elfoglaltságaik miatt nem tudnak most jelen lenni, illetve Varga Mihály miniszter úr is kérte, hogy mentsem ki a mai napon, de ígérte, hogy a következő rendezvényen mindenképpen jelen fog tudni lenni, és fog majd tájékoztatást adni az aktuális pénzügyi, politikai helyzetről. Úgyhogy ez az elképzelésünk. Én bízom abban, hogy a következő megbeszélések is majd a párbeszédről fognak szólni, hiszen mi, mint önkormányzat, én is, mint polgármester, azt szeretném, hogyha egy közös együttműködés, egy nagyon szoros együttműködés tudna kialakulni a helyben lévő helyi székhellyel, aztán később majd természetesen a helyi telephellyel rendelkező vállalkozók, vállalkozások között is, hiszen mindannyian ugyanazért dolgozunk, Karcagért, és azt szeretnénk, hogy Karcag egy fejlődő, virágzó és egy talpon maradni tudó, élhető település maradjon, amelyhez feltétlenül szükség van a helyi gazdaság szereplőire. Nyilván arra is szeretném kérni a jelenlévőket is, akár most is, akár menet közben, akár majd a következő ilyen megbeszéléseken, hogy mondják el azokat a véleményeket, ötleteket, javaslatokat, amellyel előre tudunk lépni, hiszen olyan helyzetben vannak, vagytok ti, vállalkozók, vállalkozások, amelyben picit másképp látjátok az önkormányzat lehetőségeit, az önkormányzat helyzeteit, azokat a fejlesztési elképzeléseket, amelyeket mi azt gondolunk, hogy előre viszik a várost. Nyilván egy vállalkozói szemmel lehet, hogy ezt teljesen másképp látja, mint egy önkormányzati képviselő, egy önkormányzati politikus, vagy akár egy országos politikus is. Szükség van azokra a visszajelzésekre önkormányzati szinten, de azt gondolom, hogy országos vezetői szinten is, azokra a visszajelzésekre, amelyeket alulról kapunk, hiszen ebből lehet utána majd építkezni. Én úgy tervezem, hogy a következő megbeszélések mindegyikére fogunk fölkérni majd egy-egy előadót, nyilván attól függően, hogy milyen aktuális politikai környezetben kell egyeztetnünk, beszélgetnünk.
és ezeket az előadásokat követően lesz majd lehetőségünk arra, mint ahogy a mai napon is, hogy egy kicsit kötetlenül a széksorok mögött egy kávé, egy üdítő, egy szendvics mellett tudjunk akár egymással, akár pedig nyilván vállalkozók egymás között is egyeztetni és beszélgetni. A mai napra azt terveztem, hogy egy picit áttekintenénk a városnak az eddigi fejlesztéseit, azokat, amin túl vagyunk, az elmúlt két évnek a beruházásait, fejlesztéseit. Szólnak egy pár szót azokról az elképzelésekről, amelyek a következő időszakban előttünk állnak. Ugye a top pluszos pályázatok most kezdtek előkészítés alatt lenni, most érnek abba a fázisba, hogy akár lakossági egyeztetéseket is tudunk kezdeményezni, és kezdeményezünk is. Illetve hát nyilván arról is kell majd beszélnünk, hogy milyen nehézségek várnak itt ránk a következő egy-két hónapban, vagy a következő fél évben, hogy erre milyen megoldásokat keresünk, milyen megoldásokat próbálunk találni, és természetes, hogy erre is várjuk akár a jelenlévők javaslatait is. Szerintem bele is vágunk, és akkor még egy szót talán a teremről, hiszen nem kevesen voltak, vagy nem mindenki volt még ebben a teremben. Ugye folyamatosan próbáljuk fejleszteni magát a hivatali munkát, a hivatali működést is. Nyilván itt a különböző telephelyek miatt gondolom, hogy azért az elmúlt évtizedben sokan jártak ennek a teremnek az elődjében, hiszen valamikor itt a földhivatal működött, és talán ebben a szárnyában volt a raktárhelység, a középső szárnyában, ami ajtó, ugye még kívülről létezik, de belülről már nem, ott volt a bejárat, és ugye itt kellett intézni a földhivatali dolgokat. Ahogy a járási hivatal elköltözött, és a régi rendőrség épületét megkapta, ugye ez a rész itt szabaddá vált, és amikor azon gondolkoztunk, hogy hogyan tovább, milyen irodák legyenek itt, és elkezdtük kibontani a ilyen parapet, meg nem tudom én milyen falakat, akkor kiderült, hogy nagy valószínűség szerint ez a terem, ez valamikor egy terem volt, úgy, ahogy most is kinéz. És akkor azt gondoltuk, hogy ezt a termet egy ilyen tárgyaló, kis konferencia teremnek, bizottsági teremnek fogjuk megtartani, és próbáljuk visszaállítani eredeti szépségében. Aztán a nevét is annak megfelelően változtattuk, hiszen két Kossuth díjas művészünk van Karcagon, ugye az egyik Györfi Sándor szobrászművész, a másik pedig Kántor Sándor egykori fazekas mester, róla neveztük el ezt a termet Kántor Sándor teremnek, és ami itt a falakon látszik, kerámiák, meg ami itt hátam mögött is látszik, ugye amiről híres lett Kántor Sándor, a Miska Kancsó, ez mind-mind az ő saját és eredeti alkotása, úgyhogy egyfajta múzeum is, vagy kiállító terem is ez a terem. És akkor belevágnánk a mai nap előadásába. Próbálok rövid lenni, mert nem gondolom, hogy nagyon részleteiben kell belemenni, hiszen nagyon sokszor beszéltünk már erről. Itt él mindenki Karcagon, itt él mindenki a városban, tehát látja ezeket a fejlesztéseket. Inkább azt gondolom, hogy csokorba próbáltam szedni, és egy kicsit összefoglalni az elmúlt évek fejlesztéseit. Nem minden fotó volt meg nekem tegnap, amikor elkezdtem összerakni ezt a kis PPT-t, ezért elindultam a városba délután 2-kor, hogy ami hiányzik, és azt gondolom, hogy még fölfér ezekre a diákra, próbáljam lefotózni. Nem értem a végére, mert rám sötétedett, tehát azért mondom, hogy nem fogok mindenről részleteiben beszélni, hiszen nagyon-nagyon sok mindent lehetne elmondani, és én megmondom őszintén, hogy nagyon nagy örömmel is beszélnék részletekben mindenről, de próbálom összefoglalni. Tehát azt láttuk, hogy az infrastruktúra fejlesztés az mindenképpen szükséges a városban. Ugye megnőtt a gépkocsi forgalom, a statisztikai adatok szerint az elmúlt 6 évben több mint duplájára nőtt a forgalomban lévő gépjárművek száma, és ez aktívan használva van. Azt is láttuk, hogy ezeket a gépjárműveket mindenki úgy próbálja használni, hogy ugye folyamatosan nem csak a munkába járáshoz, hanem a hétköznapi használata is megnövekedett, tehát mindenki
kocsival jár a piacra, kocsival jár bevásárolni, kocsival jár a gyermeket elvinni a bölcsödébe, óvodába, iskolába, és ugye lehetőségei szerint minél közelebb kell megállni az óvoda bejáratához, hiszen nem kell sokat gyalogolni a gyermeknek. Úgyhogy ezért láttuk szükségesnek azt, hogy a parkolókat, illetve az utakat, kerékpárutakat, mert hogy hál' Istennek ezzel együtt azért a kerékpáros forgalom is jelen van a városban, és nagy létszámban van jelen a városban, ezeket mindenképpen fejleszteni kell. Ezek a beruházásoknak a előkészítése ugye nem 21-ben kezdődött, hanem jóval előtte, még az előző ciklusban, az előző önkormányzati ciklusban kezdődött a toppos pályázatokkal. Ebben az időszakban tudtuk elkezdeni a kivitelezést, és tudtuk igazából befejezni. Ugye több mint 6 km kerékpárút épült meg a városban, vagy újult meg. Ugye megépült a Széchenyi sugárút, amely aztán a piacot, illetve a Táncsics Mihály körúton keresztül összeköti a Madarasi utat, és elkészült a Hagéig vezető külső kerékpárút is. Illetve ami nagyon nagy előrelépés volt a kerékpárút hálózat fejlesztésében, ez pedig a Kisújszállási úti kerékpárútnak a teljes burkolat javítása, amely azt gondolom, hogy nagyon, nagyon jó minőségben sikerült elhelyezni azokat a korlátokat, amelyek közlekedés biztonságilag is azért mindenképpen javítják a kerékpárút hálózatot. Ugye beszéltem a parkoló fejlesztésekről, amelyek elindultak, folyamatban vannak. Ezek elsősorban azokon a területein a városnak, ahol a legnagyobb igénybevételre kell számítani. Tehát a katolikus templom ma szemben, ugye, ami azt gondolom, hogy egy nagyon régi vágyálma volt a postára, illetve a templomba járóknak is. Ugye ez azért hozzátartozik az, hogy a posta melletti félig meddig illegális parkolási lehetőséget, azt meg fogjuk szüntetni. Tehát ott nem lehet majd ezután parkolni, oda fogjuk áttenni a postai kerékpár tárolót, és az a rész az ott forgalomtól elzárva lesz. Tehát a telezöld lámpa utáni parkolás, ami eléggé balesetveszélyesnek tűnt, és szerintem az is, az megszüntetése kerül, de itt a templommal szembeni 16 parkoló, az azt gondolom, hogy elég lesz ahhoz, hogy a hétköznapi postai parkolást, illetve a hétvégi templomi parkolást azt biztonságosan meg tudjuk oldani. A többi fejlesztés az elsősorban intézményekhez, iskolához, óvodához kapcsolódik, mint ahogy a fotókon is látszik, hogy a Varró iskolánál, a Györfi iskolánál, most épp a Calvin 9 szám előtt, tehát a Kovács Mihály általános iskolánál készül a parkoló, ami ugye még az iskola felújításhoz kapcsolódik, hiszen úgy kapta meg az iskola az építési engedélyt, hogy kötelező hozzá parkolót építeni, tehát ez annak a parkolónak az építése, amelyet akkor az önkormányzat magára vállalt. A Kisbusosi iskolánál épül a parkoló, illetve a városháza mögötti részen, itt egészen mellettünk, a hátsó parkoló mellett épül a parkoló. Útfelújításokba is kezdtünk, hiszen szükséges azt gondolom a kátyúzás mellett azoknak a utaknak a felújítása, amely leginkább rászorul. Ugye itt a baloldali képen a két szegregátumnak az útfelújítása látszik. A Széchenyi sugárút vége a felső kép, illetve a Gyep utca az északi város részen, amelyhez azért szervesen hozzátartozik, és bár nem az infrastruktúra fejlesztéshez kapcsolódik itt a bal alsó képen, ugye szükséges volt, hogy a két útszakaszt, mint gyűjtő utat el tudjuk készíteni, hiszen a házhoz menő szemétszállítás, amely a két szélső város részen azért nehezen volt eddig megoldott. Most már azért a kukás autóval és azzal, hogy el tudtuk kezdeni a minden ingatlanra kiadott gyűjtő edénnyel a házhoz menő szemétszállítást. A visszajelzések azt mutatják, hogy szükséges volt ezeknek az utaknak a felújítása, illetve a hozzá kapcsolódó utaknak a szort útalappal való ellátása, amelyet a saját forrásból a városgondnokság szakemberei oldottak meg. Kossuth Lajos utca ugye a középső képen, amely egyrészt azért szükséges, mert közintézmények vannak mellette, tehát az Ádor úti általános iskola,
illetve a Nemzeti Agrárgazdasági Kamara, a szakképzési centrum épülete is ott található, tehát megnőtt a forgalom ezen az útszakaszon is. Illetve a Kacsó utcának a kerékpárút építésével ott a piac környékének akkora forgalma keletkezett, és ugye ezzel együtt is, hogy levettük a kerékpárosokat a közútról, ezzel együtt is nagyon nagy a forgalma, tehát mindenképpen kellett egy olyan alternatíva párhuzamosan a Kacsó utcához, amely a forgalmat tudja megfelelően kezelni, és ennek megfelelően Kossuth Lajos utcának ez a szakasza, tehát a Dózsa-György út és a Szent István Sugár út közötti szakasza fog aszfaltozásra kerülni, illetve ugye a szélsőképpen látszik, hogy a kerti utakat is próbáljuk rendbe tenni, tehát több mint 10 kilométer, ha jól emlékszem, vagy nagyjából 10 kilométernyi kerti utat fogunk szort útalappal ellátni, amely nyilván egyrészt a kertbe járóknak a közlekedését segíti, másrészt pedig azt gondolom, hogy olyan alternatív lehetőségeket is biztosít, hogyha azt vesszük, hogy a Ligetúti sportpályától a Kisújszállási útig most már gyakorlatilag nem csak a Deák körúton és a Kisújszállási úton lehet eljutni, hanem a Csemete kert mellett a 60 Malom utcát is igénybe véve egy plusz lehetőséget biztosít gyakorlatilag eljutni a kiskulcsosi városrészre, vagy kijutni a kisújszállási útra. Ezen gondolkoztam, hogy betegyem el, de azt gondoltam, hogy mindenképpen, hiszen ért bennünket sokszor az a vád, hogy ezekhez az infrastruktúra fejlesztésekhez nagyon sok zöld területet veszünk el, és vágunk ki fákat, és hogy ez milyen dolog. Valóban a kerékpárút építése kapcsán nagyjából 70 fa került kivágásra, többségében olyan fák, amelyek egyébként is megérettek arra, hogy megújításra kerüljenek. Előregettek, vagy éppen útba voltak közmű építések miatt is. És azért azt el kell mondanom, hogy ebben az évben különböző programokból, különböző lehetőségekből, és még mindig nem értünk a végére, mert még most is folyamatban van a fásítás. Tehát ebben az évben közel 400 fát ültettünk már el a város különböző pontjain. Tehát azt gondolom, hogy az a vád, amely érte az önkormányzatot, vagy a városgondnokság szakembereit, ez nem igaz. A kivágott 70 egy néhány fa helyett, de mondjuk azt, hogy amely ezen felül volt, nem csak a kerékpárút építéshez szükséges, mondjuk egy ilyen 80-90 fa helyett 400 fa került telepítésre, és ebben még nincs benne az a barna mezős beruházásnak a zöldítése és parkosítása, amelyről a későbbiekben fogok még beszélni. Ugye próbáltuk fejleszteni azokat a nevelési oktatási intézményeket, amely a városban és az önkormányzat felügyele alatt található vagy van. Ebben nincs benne azok az iskola fejlesztések, amelyek a szakképzési centrumon keresztül történtek meg, vagy a általános iskolai központon keresztül nincs benne az a Szent Pál Marista általános iskolának a fejlesztése, amelyet látjuk, hogy 5 tanterem építését jelenti, és ugye ezért is kellett, amelyről az előbb is beszéltem, a Kossuth Lajos utcának a fejlesztése. Ebbe a csokorba én azokat szedtem, amelyek önkormányzati fenntartásúak. Egy teljesen új bölcsödét adtunk át a napokban, amely ugyan felújításra került, de ha valaki bemegy ebbe a bölcsödébe, akkor egy vadonatúj, mintha most épült volna ez a bölcsöde. Ugye 4 csoport helyett most már 6 csoporttal működik a Varró utcai bölcsöde, illetve a Szimovoda konyháját újítottuk föl, illetve a Kinizsi utcai óvodának a tető szerkezetét és az ehhez kapcsolódó energetikai felújítását végeztük el. De ez sem újdonság, az előző ciklusokban is foglalkozott az önkormányzat az óvodafejlesztéssel. Már nem sok olyan óvodánk van, talán egy, amely felújításra szorul. Én bízom abban, hogy a következő ciklusban azt az óvodát is fel tudjuk majd újítani. És hát nyilván azt is el kell mondanom, hogy nagyon nagy összefüggés van az óvoda és a bölcsöde működése között, hiszen ahhoz, hogy tudjunk bölcsödét fejleszteni, ahhoz szükséges és igénybe kell venni az óvodai épületeket, hiszen addig, amíg felújítjuk a bölcsödéket,
és ebben hál' Istennek a szülők megértését is magunk mögött tudhatjuk, és támogatását. Addig bizony költözni kell egyik épületből a másikba, de hál' Istennek ezt rugalmasan meg tudtuk oldani, és ma már egy gyönyörű új bölcsödében lehetnek a Varró utcán. És nem állt meg a fejlesztés, ott a bal felső képen látszik az a bölcsöde épület, amely a Vasút utca és a Széchenyi Sugár út sarkán van. Ugye mindig úgy hívtuk, hogy vasútúti bölcsöde, pedig Széchenyi Sugár út 63 szám, tehát Széchenyi utcai bölcsöde. Ezt azért tettem oda ezt a képet, mert ma még látszik, de ha minden jól megy, akkor talán a jövő héten már túl vagyunk a közbeszerzésen, és elkezdődik a bontása ennek az épületnek. Itt nem felújításról fogunk beszélni, mint ahogy az előző dián, hanem egy teljes bontásról. És hát a látványképek alapján én azt vizionálom, hogy egy gyönyörű új bölcsöde fog megépülni a Vasút Széchenyi sarkán, ahol a jelenlegi 3 csoport helyett 4 csoportban tudjuk majd fogadni a bölcsödéseket. Tehát ha összefoglalom, akkor a teljes bölcsöde hálózatunk, és majdnem azt mondom, hogy a teljes óvoda hálózatunk meg fog tudni újulni a következőkben. A szociális ellátásról, illetve a hozzá kapcsolódó dolgokról is örömmel tudok beszámolni, hiszen nem olyan régen tudtuk átadni, ugye itt az óvoda átalakítások és átszervezések miatt, amiről már beszéltem, a Jókai úti óvoda épületét átalakítottuk az értelmi fogyatékosok napközi otthonának, illetve előkészítés alatt van, itt a baloldali második képen látszik az idősek klubjának a felújítása, ez már a következő toppos forrásból fog reményeink szerint elkészülni, a pályázatot beadtuk, az értesítést megkaptuk, most már csak várjuk a forrást, hogy mikor tudunk hozzájutni, és mikor tudjuk elkezdeni a munkálatokat. A nagy üres kép az azért van ott, az a nagy fehér, mert ezzel kezdtem, hogy nem értem a végére, hogy a szociális otthont lefényképezzem tegnap délután, de hát nehéz is lett volna bejutni, mert ott is folynak a munkálatok. Ugye befejeztünk a Horváth Ferenc úti szociális otthonban egy teljes energetikai felújítást, sikerült lecserélni az összes nyílászárót, napelemet tudtunk fölhelyezni a tetőre. Egy picit megelőztük a gomb és kabát kérdést, hiszen a tetőt majd még most fogjuk felújítani a következő időszakban, de jelenleg egy további energetikai fejlesztés folyik, hiszen a konyha teljes felújítása van jelenleg, és az udvar meg reformálása van a szociális otthonban. Ott éppen zajlanak a munkák, menet közben pedig a belső átalakítása zajlik az épületnek, hiszen az energia spórolás miatt kicsit fölgyorsítottuk ezt a kérdést. Arra kértük a vállalkozót, és remélem, hogy partner ebben, legalábbis most a tárgyalások azt mutatják, hogy január végére ez a konyha felújítás el fog készülni. Eddigre szeretnénk mi rendbe tenni a belső részét is a szociális otthonnak, és reményeink szerint február végéig vissza tudnak költözni a Varró utcáról, tehát a Varró utcai kollégiumból vissza tudnak költözni a Horváth Ferenc utcára. Így a Varró utcai épületet be tudjuk zárni, hiszen mi is arra kényszerülünk, hogy spóroljunk és próbáljunk meg energiát megtakarítani. Nem feltétlenül a szociális ellátáshoz tartozik, de ide beszúrtam ezt a két képet. Nem önkormányzati fejlesztés, de szépen halad a déli temetőnek a ravatalozó építése is. Lassan a tető kerül rá, és utána a belső munkálatokkal vélhetően tavaszra el fog készülni az új ravatalozó a déli temetőben. Illetve az alsó képen látszik, hogy elkezdték az urnafalnak is az építését, amelyre egyre nagyobb igény mutatkozik a temetők használata során. Próbálunk kulturális fejlesztésekben is gondolkodni, ennek egy része már elkezdődött. A Déliné felújítása mindenképpen szükséges, ugye ezt tudjuk, hogy kívül még 2015-ben zárult az a fejlesztés, amely a külső homlokzat és az energetikai felújításában mutatkozott meg. Most kaptunk arra forrást a minisztériumtól, hogy meg tudjuk tervezni első lépésben a Délinének a teljes körű belső felújítását. Most éppen egy alaprajzot
tudtam beszúrni, elkészültek a tervek, tehát megvan a teljes felújításnak a terve, és hát mindenképpen szeretném fölhívni a figyelmet erre a barna foltra, amely régóta áhított vágya a karcagiaknak, az egy liftaknát jelent. Tehát reményeink szerint, hogyha a felújításra a forrás is megérkezik, a forrást is megkapjuk, akkor úgy kerül felújításra a Dérinél, hogy nem csak egy belső meszelése lesz, nem csak egy radiátor cseréje, hanem egészen a második emeleti bálteremig lifttel lehet majd eljutni. És hát külső megközelítése van, tehát a Dózsa György útról lehet majd ezt a liftet igénybe venni, úgyhogy négy megállója lesz, ugye a földszint, illetve a járdaszint, a földszint, az első, illetve a második emelet. Én nagyon remélem, hogy sikeresek lesznek ez irányú tárgyalásaink. A Nagykun látogató központban megszűnt ugye az akkori pályázat a Nagykun kapitányok nyomában. Szeretnénk az épületet hasznosítani, és erre is megkaptuk a forrást, amelyet köszönünk szépen a minisztériumtól. Itt ugye beszéltem a bevezetőben is, két Kossuth Díjas művészünk van, az egyik a Kántor Sándor, a másik pedig Györfi Sándor. Neki lesz egy állandó kiállítása, amelynek az előkészületei elkezdődtek. A belső munkálatok tartanak, a bútorok már elkészültek a kiállításhoz. Fotózások jelenleg zajlanak, ugye különböző kültéri szobrait, azt természetesen csak fotón keresztül tudjuk majd bemutatni művész úrnak, de én nagyon bízom benne, hogy nagyon szép és turisták számára is vonzó interaktív kiállítást tudunk bemutatni majd, illetve létrehozni ebben a látogatóközpontban. Vele átellenben van ugye a úgynevezett Dózsa 4 épülete, az egykori Uri kaszinó épülete, amelyet most jelen pillanatban, és mondhatom azt, hogy már rendelkezésünkre áll, hiszen a számlánkra megérkezett az energetikai felújításhoz szükséges forrás, tehát itt is egy nyilászáró és fűtéskorszerűsítés lesz, illetve egy teljes homlokzat megújítás. Keresjük a forrást a tető cseréjére, hiszen az is megérett, de sajnos, hogy ebbe a pályázatba nem fér be. Itt egy galériát szeretnénk létrehozni, hiszen olyan hagyatékokhoz jutott hozzá az önkormányzat, amely azt gondolom, hogy kulturális szempontból egy óriási kincs, és mindenképpen bemutatásra szorul. Ugye Bod László festőművész elhalálozott, de a családdal, az örökösökkel sikerült megegyeznünk, tehát a teljes hagyatéka vagy hagyatékának jelentős része az önkormányzat tulajdonába fog kerülni. Ezek nagyon szép képek, és nagyon nagy kuriózum képek is vannak benne, hiszen az 56-os emlékeit is megfestette, amely kiállításokon még nem nagyon volt eddig látható. Tehát szeretnénk, hogyha ez itt kerülne bemutatásra. Hozzá jutottunk valamilyen szinten, vagy megkapjuk kiállítási anyagként a Pintér István festőművésznek is a képeit. Ugye ő sajnálatos módon tavasszal hunyt el, karcagi születésű festőművész. Az ő képei is várhatóan itt kerülnek majd kiállításra, tehát egy ilyen kulturális negyedet képzelünk ott el ebben a körben, amely a Dériné, a Györfi kiállítás, illetve a galériának a létrehozásával én bízom benne, hogy meg is fog tudni valósulni. Egyik legnagyobb beruházása a településen, amely kultúrához kapcsolódik, a Milánói világkiállítási pavilonnak az építése. Nem tudok olyan képet, amely mindig az aktuális állapotot mutatja, hiszen napról napra változik most már a pavilonnak az építése. Jelenleg a két szélső úgynevezett dobnak a külső burkolata kerül föl. Én azt gondolom, hogy aki jár arra, hiszen tudom, hogy nagyon sokan járnak arra és látják, folyamatosan próbálunk hírtadni a pavilonról. Vélhetően 2023. júliusára fog elkészülni. Terveink szerint egy augusztusi ünnepségen, akár az augusztus 20-ai ünnepségek keretében fogjuk tudni átadni.
A belső hasznosításáról tárgyalunk, mindenképpen egy olyan kulturális központot képzelünk el, amely a kunsággal, a kunok történetével kapcsolatos lehetőségeket villantja föl egyenlőre, de folyamatosan zajlanak a tárgyalások. Itt a két szélső képen látszik majd a végeredmény. Ha kultúráról beszélünk, akkor nyilván a rendezvényeinkről kell beszélni. Én azt gondolom, hogy idén sikerült megrendezni minden olyan nagy rendezvényt, amely szokásos és hagyományos volt az elmúlt években is. Én bízom benne, hogy akármilyen helyzet is fog kialakulni a következő időszakokban, azért ezeket a nagy rendezvényeket, a Birkafőző Fesztivált, a Családi Napokat, a Traktoros Versenyt, a Pálinka Fesztivált, vagy a Kolbászsütő Versenyt, az adventi rendezvényeket meg fogjuk tudni szervezni ugyanolyan színvonalon, illetve hát nyilván minden évben egyre többet és egyre nagyobbat szeretnénk. Én remélem, hogy ezek sikeresek lesznek. Ha sorba kell tenni, ugye akkor és a forrásokat sorba tenni, akkor ez a harmadik legnagyobb beruházásunk, a barnamezős beruházás, amely több lépcsőből tevődik össze, és ugye kapcsolódik a milánói pavilonnak az építéséhez, hiszen ott a kerítése a pavilonnak, amit az előbb mint építési terület mutattam, tehát ez rögtön a pavilon mögötti rész, amely több pályázatból fut össze, tehát nem csak egy úgynevezett parkosítási barnamezős pályázatból, ami elsősorban ugye az utakat, a parkosítást, majd azt a zöldítést jelenti, hanem más pályázatok is kapcsolódnak ehhez. Ugye már a tavalyi évben sikerült megépíteni a kerékpáros pumpapályát, amit nagyon nagy örömmel és szeretettel használnak a fiatalok. Ehhez kapcsolódik egy játszótérfejlesztés, amely talán a város, de mondhatom azt, hogy a környék legnagyobb játszótere lesz. Szeretnénk rendbe tenni a színpadnak a környékét. Ehhez kapcsolódik egy rónai malom fejlesztés, amely majd egy kiszolgáló része lesz ennek az egész parknak. Illetve hát itt nem látszik, de ugye itt van az a kisebb park, amelyet úgy hívunk itt ilyen belső néven, hogy Pálinka kert, mert hogy ott pedig gyümölcsfákat telepítünk. Az első adagot már el is helyezte a Városgondnokság szakember gárdája, és azért hívjuk így munkanevén, aztán nyilván majd kitaláljuk ennek a pontos nevét, mert hogy különböző fajtájú gyümölcsfák kerülnek tömbösítve elhelyezésre, amelyet a Magyar Agrár Centrumtól kaptunk, tehát ezek eredeti őshonos, génmegőrzött magyar gyümölcsfajták, és ezekből lesz majd egy-egy bemutató, hiszen közel 70 olyan csemetét kaptunk, amely a régi magyar őshonos gyümölcsöket fogja, reméljük, meg is kóstolás szintjén is megmutatni, tehát bízom benne, hogy eljutunk addig, és ez egy nagyon szép kertje lesz majd a városnak. Ugye a kerékpáros részeket folytatjuk, hiszen ahhoz a kerékpáros infrastruktúra fejlesztés az, amelyről a legelején beszéltem, hozzátartozik az is, hogy nyilván fiatalokat kell megtanítani arra, hogy biztonságosan hogyan tudnak kerékpározni. Ugye ennek egy része a kerékpáros pumpapálya építése, amelyet sikerült befejeznünk, illetve jelen pillanatban zajlik az erdei tornapálya melletti, mögötti, közötti részen az erdei kerékpáros pályának az építése, amelyet vélhetően néhány héten belül át is fogunk tudni adni. Ugye ez azt fogja jelenteni reményeim szerint, hogy már nem a futópályán fognak kerékpározni, hanem a saját kerékpáros pályájukon fognak kerékpározni, és így akkor mindenki örülni fog, mert a futók azok tudnak futni, a kerékpárosok pedig tudnak majd kerékpározni az erdőben. Ha szabadidőről beszélünk, akkor bár nyilván egy fürdőfejlesztés nem csak a szabadidő, hanem más egyéb gazdasági összetevőkből is áll, de ugye elkezdtünk egy fürdőfejlesztést, ez egy látványterv, amely reményeim szerint és vélhetően a következő évben meg fog valósulni.
ugye a kis fürdőben, az Akácsliget fürdőben azt a medencét, amely jelenleg alkalmatlan funkciójának betöltésére, és ebben az évben le is került, tehát lezárásra került, ezt fogjuk bontani, és a helyére fog egy ultramodern, különböző látványelemekkel és vízi látványelemekkel megtűzdelt medence és a hozzá kapcsolódó napozó rész kiépülni. Úgy terveztük, és ezért van ott mögötte az a plac, ugye most így néz ki a medence, hogyha visszagondol rá mindenki, vagy maga elé képzeli. Ugye most az egyik részét tudjuk ebből a forrásból megcsinálni, de úgy néz ki, hogy ha további forráshoz jutunk, akkor tudjuk bővíteni majd ezt a vízfelületet, és vissza tudjuk adni ugyanazt a nagyságú vízmennyiséget, vagy vízfelületet, amely jelenleg rendelkezésére áll, vagy áll a fürdőnek. A szabadidő fejlesztéshez és ahhoz, hogy bölcsödéket, óvodákat fejlesztünk, hogy családbarát helyeket létesítünk, parkosítunk, feltétlen hozzátartozik a játszótérfejlesztés. Ugye a Városgondnokság szakemberei nyilván külső szakemberek bevonásával átnézték a város összes játszóterét, javítottak, biztonságosá tették, különböző játszótéri elemeket is próbáltunk elhelyezni a meglévő játszótereinken. Tehát most mondhatom azt, hogy teljesen biztonságosan használható valamennyi önkormányzati kezelésben lévő játszótér. Illetve további játszótereket fejlesztettünk, hiszen a Kiskulcsosi város részen ott a jobb szélén látható két kép mutatja azt, hogy és nagyon szépen köszönjük, hiszen vállalkozói felajánlás volt gyakorlatilag ez a játszótér, tehát ebből sikerült megvalósítanunk. Illetve itt a másik két képen egy picit kinagyítva az a játszótér látszik, amely az előző barnamezős beruházáson még ott ilyen kezdetleges formában volt. Ma már ott tartunk, hogy elkészült a rekordtámborítás, illetve elkészült a műfű borítás is, hiszen három különböző körből áll, három különböző korosztálynak, három különböző játszótéri elemekkel. És hát akkor elérkeztünk a legnagyobb beruházásunkhoz, a város történetének legnagyobb beruházása, a Liget úti sporttelep fejlesztése. Én azért tettem ott föl azt a képet, hiszen amikor mindent elbontottunk, azon már nincs ott a régi öltöző, nincs ott a régi lelátó, nincs ott a domb, nincs ott a kis ház. Gyakorlatilag ezt az üres területet adtuk át a vállalkozónak, és hát a látványtervekből látszik, hogy milyen lesz a főépület. Ugye itt a baloldali képen, illetve mellette a két alsó kép az már a nagyjáboli mostani állapotot mutatja, hiszen a műfüves labdarúgó csarnoknak a vászszerkezete elkészült, a hozzá kapcsolódó lelátó rész már kívülről teljes egészében áll, illetve az, amely a látványterven is látszik főépület, annak is jelentős része már, ami a betonszerkezetet illeti, az elkészült. Terveink szerint 24 tavaszán fog elkészülni a kivitelezővel. Folytatott tárgyalások azt mutatják, hogy tudja tartani majd ezt az időpontot. Nem csak a Liget úti sportpályát fejlesztjük, hanem nyilván próbáljuk a meglévőket felújítani, karbantartani, odafigyelni rá, de szerencsére a Magyar Kézilabda Szövetség támogatásának köszönhetően egy kültéri, multifunkcionális, hiszen mondhatom azt, hogy nem csak kézilabdázni lehet ezen a pályán, egy 20x40-es kültéri kézlabdapálya is átadásra került itt a Kiskulcsosi iskolában, ahol legjobban és legnagyobb mértékben foglalkoznak a kézilabdával. Már most vállalkozóként köszöntöm itt a körünkben, de hát ugye Edináék, akik a Sütő Kézisuli megalkotói, megteremtői, megálmodói, ők azok, akik itt az utánpótlás neveléssel foglalkoznak. És hát van egy-két olyan dolog, amit ugye fotón nehéz bemutatni, de mindenki láthatta azt, és remélem tapasztalta is, hogy picit világosabb lett az esti közlekedés a városban, hiszen közvilágítás korszerűsítésébe fogott az önkormányzat az elmúlt hónapokban. Lassan a végére érünk ennek a közvilágításnak.
lecseréltük a város összes világító köztéri világító testjét, amely nem kevés volt. Én ilyen fórumokon mindig meg szoktam kérdezni, hogy valaki meg tudja tippelni azt, hogy mennyi lámpatestet kellett lecserélnünk, most nyilván fog közvéleménykutatást tartani, de úgy mindenki gondoljon egy számra nagyjából, hogy hány lámpa került lecserélésre. Nagyjából egy ilyen 3200 lámpatest az, amely a városban világít. Ezeket cseréltük le mindegyikért korszerű ledes világításra, amely két dolog miatt, sőt, hasonlóan három dolog miatt fontos. Egyrészt óriási energia megtakarítás ebben az időben, amely talán a legjobb kor jött, hiszen pontos számokat nem akarok mondani, de közel 100 millió forintos megtakarítást jelent a városnak éves szinten energiafelhasználásban. Másrészt sokkal világosabb, tehát azok a visszajelzések a város lakossága részéről, hogy sokkal jobb a lámpáknak a szórási teljesítménye, tehát nincs akkora sötétség két fénycsóva között, mint amely az előző világító testeknél volt. Harmadrészt pedig, ugye mivel korszerű és új lámpatestekről van szó, nyilván a karbantartási feladatai, a menet közbeni meghibásodás azért egyre kevesebb. Ezen is tudunk azért valamennyit spórolni, hiszen a karbantartás is azért elég sokba kerül. Szennyvízhálózat cseréjével, szennyvízre rákötéssel próbálunk segíteni, és nyilván az elavult szennyvízhálózatot próbáljuk javítani, cserélni. Itt egy napelem park látszik, amelyet a szennyvíztelep mellé sikerült létesíteni, ugye ezzel is energiát tudunk spórolni. Az ivóvíz hálózat fejlesztése folyamatos, nyilván lehet ezen még javítani, tehát folyamatosan tárgyalunk a szolgáltatóval. Én bízom abban, hogy mindenkinek a megelégedésére fog szolgálni. A jobboldali két kép az bár nem szorosan ide tartozik, de mindenképpen szükséges róla beszélni, hiszen energiahatékonyság kapcsán egy pályázat van folyamatban, ez a live pályázat, amelyben próbálunk bemutatni olyan korszerű technikákat, elsősorban családi házakhoz kapcsolódó technikákat, amely a fűtés és a különböző energiahatékonyság javító intézkedéseket tartja. És a minisztériumtól kaptunk egy forrást arra, hogy országosan egyedülálló módon egy mintaházat tudjunk építeni. Ezt is a barna mezős beruházás keretein belül szeretnénk megvalósítani. Ott egy látványterv látszik. Ezt úgy kell majd elképzelni, hogy a beépített korszerű fűtési rendszereket, padlófűtést, falfűtést, ilyen üveglapok mögött fogjuk tudni bemutatni. Tehát ha bejön valaki és szeretné megnézni, hogy működik egy hőszivattyú, akkor nem csak a rajzon lehet megmutatni, hanem ilyen különböző üveglapokon keresztül belelát gyakorlatilag ennek a rendszernek a működésébe is. Jelenleg a tervezési fázisban vagyunk ennél a háznál. Én bízom benne, hogy az ígéretek megvannak a forrásra. Remélem, hogy meg is fog tudni valósulni. A jobboldali alsó kép az egy üres plac még egyelőre. És hogyha nehéz felismerni, de ez ott a Sistak környéki rész. Ugye megkaptuk a forrást a TOP pluszos pályázaton belül a csapadékvíz elvezetésre, amely azt gondolom, hogy azért óriási probléma a katolikus város rész egyes utcáiban. Tehát egészen a Kacsó, Kossuth Lajos utcától a Sistaki város részig meg fogjuk tudni újítani a csapadékvíz elvezetést, az árokrendszert, illetve ugye a óriási probléma a csapadékvíz megtartása is, amellett, hogy el kell vezetni, nyilván a víz megtartásra is nagy hangsúlyt kell fektetni a következő időszakban. Tehát itt a Sistaki város részen, ami most még ott egy zöld mezőnek látszik, ott egy záportározó kerül majd, most is van, de most ugye egy ilyen természetes záportározó van ezen a részen, most egy odaillő és természetbe illő záportározó kerül majd kialakításra, amely egyrészt a csapadékvíz tárolását fogja tudni szolgálni, másrészt pedig lakossági igényeket is ki fog elégíteni, hiszen úgy szeretnénk elkészíteni, hogy egy park is legyen a tározó körül, tehát körbe lehet majd sétálni, körbe lehet kerékpározni, le lehet ülni, egy picit meg lehet pihenni, és hát ha
ennél hidegebb telek jönnek, akkor mivel állandó vízszintet garantált benne a tervező, egy 70 centis állandó vízszintet, akkor reményeink szerint majd korcsolyázni is lehet tudni használni. Az elmúlt telek nem azt mutatták, hogy korcsolyázásra alkalmas vízfelületeket lehet természetes módon kialakítani Magyarországon, de hát bízunk benne, hogy lesz még olyan hideg tél, hogy tudunk korcsolyát venni ezen a területen. És hát elérkeztünk ugye a gazdasági szereplőkhöz is, hiszen nagyon sok munkahelyteremtés zajlott a településen, nagyon sok problémával próbáltunk foglalkozni önkormányzati szinten, nagyon sok problémára próbáltunk lehetőséget biztosítani, párbeszédet biztosítani, akár itt ebben a teremben is, hiszen az öntözésfejlesztési megbeszélések elkezdődtek. Már a jövő hétre is összehívtunk egy megbeszélést, hiszen a mezőgazdaság előtt azért óriási kihívások vannak, és ez nyilvánvalóan Karcagot, mint elsősorban mezőgazdasági települést azért nagyon érintik. Az éghajlati változások, az öntözés fontossága, a csapadékvíz megtartása azért óriási probléma, tehát ezzel mindenképpen foglalkozni kell vállalkozói szinten is, mezőgazdasági vállalkozói szinten is, és nyilván minden segítséget meg kell adni önkormányzati részről is. A hulladékgazdálkodás egy olyan ágazat, amellyel globálisan kell foglalkozni, átalakulóban van, folyamatosan nézni kell azokat a lehetőségeket, amelyek a város előtt is vannak, és hát nyilván próbálunk ilyenfajta beruházásokat is tenni. Ugye itt a bal szélső képen az új hulladék válogató csarnoknak az építése zajlott le és fejeződött be nem olyan régen. Ugye a hozzá kapcsolódó utat is most már sikerült valamilyen szinten rendbe tenni, tehát kényelmesen el lehet jutni a szeméttelepre, de hát foglalkozni kell vele. Most ehhez nyilván hozzátartozik az, és ugye visszafele megyek, de az M4 autóút kérdésköre, hiszen előbb-utóbb reményeink szerint előbb el fogja érni Karcagot is. Ugye elkezdődtek a Török-Szent Miklós kisújszállás szakasznak a régészeti feltárásai. Én bízom abban, hogy hamarosan a munkálatok is elkezdődnek. Nyilván számunkra már nagyon fontos karcagiak számára az, hogyha Karcag határáig elér az M4 autóút, de nagyon fontos az, hogy a következő szakasz is megépüljön, hiszen tervezői szinten, köszönhetően a kormány segítségének, az M4 megépítésével maga az elkerülő út is, amely szerintem létfontosságú a város érdekében, az elkerülő út is tervezésre került, ezzel a tervvel került beadásra, engedélyezésre, tehát bízom abban, hogy a Karcag kisújszállás püspökladány közötti szakasz, tehát a karcagi M4 szakasz együtt kerül engedélyezésre az elkerülő úttal, és ugye ez feltétlen kapcsolódik az ipari park fejlesztése, és feltétlen kapcsolódik a hulladékgazdálkodási lehetőségeknek a fejlesztése, hiszen ha korszerű hulladékgazdálkodási telepben gondolkodunk, és sikerül megtartanunk ezt a telepet, és fejlesztenünk ezt a telepet, akkor nyilván a környező települések, a környező területek hulladékát is erre a telepre szeretnénk hozni, szeretnénk itt feldolgozni, nyilván környezetbarát módon, de azért ezeket a kamionokat, ezeket a szállítóeszközöket nem feltétlenül szeretnénk a városon keresztül engedni, tehát az elkerülő útról célszerű majd megközelítetni ezt a hulladék telepet. Ugye itt próbáltunk képeken felvillantani egy-két fejlesztést, amelyet a helyi vállalkozók, vállalkozások hoztak létre. Nyilván nem teljes a kép, onnan nem értem a végére a tegnapi napon mindennek, de azt gondolom, hogy nagyon nagy köszönettel tartozunk az itt jelenlévőknek, illetve azoknak is, akik csak telephelyel rendelkeznek Karcagon, nem székhelyel, de nagyon sok munkahely teremtődött, hál' Istennek a településen. Nyilván kell a kihívásokról is beszélnünk, hiszen vannak előttünk kihívások a következő időszakra, de lehet, hogy erről majd meghívott vendégeink picit többet is, vagy más szemszögből is tudnak majd mondani.
Ugye az energia megtakarítás az napirenden van, szeretnénk a geotermikus energiát, hiszen ez az a energia, ami azért Karcagon a legjobban rendelkezésünkre áll, úgymond, ugye a gyógyvízre kapcsolódó geotermia, a melegvíz, illetve a melegvízzel együtt följövő gáznak a hasznosítása. Nyilván megpróbálunk ezzel kapcsolatban minden lépést megtenni, tárgyalásainkat ebbe az irányba próbáljuk folytatni. Ugye a polgármester úr az, aki vezeti ezeket a megbeszéléseket. Én remélem, hogy eredményre vezetnek, és egy olyan lehetőséget kapunk. Nyilván ehhez mindenképpen szükséges az állami háttér, az állami támogatás. Saját erőből, saját forrásból nem tudjuk megtenni, de azt gondolom, hogy ennek a hasznosításnak és kiaknázása mindenképpen szükséges a város jövője szempontjából. Nyilván a napelem az, amely rendelkezésre áll, jelen pillanatban, mint elérhető lehetőség. Ugye ezen már túl vagyunk, hiszen minden olyan intézményünkre, ahova föl tudtuk tenni az előző időszakban energiahatékonyság javítására, megtettük. Nyilván lehet még egy-két helyre, van még olyan mozgásterünk, ahova célszerű és föl kell tenni. De mondom, szerintem a geotermikus energia az, amellyel mindenképpen a jövőben foglalkozni kell. Igen, intézményi megszorításokról beszéltünk, amelyek nem is elsősorban megszorítások, hiszen talán nem is jó maga a szó, amit fölírtam, hiszen eddig is arra kértük az intézményeket, hogy a lehetőség szerint a legtakarékosabban működjenek, és a legtakarékosabban próbálják megoldani a hétköznapi életüket. Hál' Istennek az intézmények vezetői, de mondhatom azt, hogy az intézmények valamennyi dolgozója törekedett erre. Tehát nagyon nehéz már egy megtakarított és ennek ellenére optimálisan működő intézményrendszerben még megtakarításokat elérnünk. Nyilván ezt meg fogjuk tenni, tehát próbálunk mi is intézmény épületek átköltöztetésével, átszervezésével, még a fűtésben, illetve az energia terén olyan spóroló lehetőségeket, megtakarításokat elérni, amelyet még tudunk. Ugye a közvilágításról beszéltem, a sportcsarnok kérdése, amely talán foglalkoztat itt a városban sok mindenkit. Nyilván próbáljuk nyitva tartani a sportcsarnokot, amely az nem egy egyszerű kérdés. Én remélem, hogy azok a kérések, amelyek a kormányzat felé, a minisztériumok felé elindultak, azok meghallgatásra kerülnek, hiszen a sportcsarnokban azért napi szinten közel 1000 igénybevevőről beszélünk, tehát ezt mindenképpen szeretnénk nyitva tartani és megtartani. Azzal együtt, hogy hál' Istennek itt is van egy olyan ígéretünk átalakításra, egy több százmillió forintos pályázati ígérvény, amellyel tudjuk korszerűsíteni a most eléggé elavult sportcsarnoki fűtésrendszert. Hát bízom benne, hogy ez is sikeres lesz. Vannak olyan pályázatok, amelyek előkészítés alatt vannak, ahogy mondtam is az előzőekben. Ennek talán az egyik legnagyobb része az, hogy folytatjuk a infrastruktúrális fejlesztéseinket, tehát mindenképpen kell az úthálózatot, a járdákat, köves utakat fejleszteni. És hát a csapadékvíz elvezetés, amiről beszéltem, ugye a katolikus városrész kapcsán, ez a jövő héten fog elindulni a nagyvénkerti családi környezetnek, a családias környezetnek a rendbetételével, hiszen ott is kaptunk egy pályázati pénzt, tehát ott is egy csapadékvíz elvezetési korszerűsítésbe tudunk belevágni, amely nem csak a csapadékvíz elvezetés jelenti, hanem a nagyvénkerti részen a közúthálózatnak a javítását, okos zebrák, okos padok elhelyezését, és nyilván ott is egyfajta játszótér és parkosítási fejlesztést is. Nagyjából ennyit gondoltam így hirtelen összefoglalni, próbáltam rövid lenni és talán egy kis vitaindítót generálni ezzel a bemutatással. Én azt gondolom, hogy nagy munkát végeztünk, nagy munkát végeztek az intézményeink, az önkormányzati hivatal dolgozói,
a képviselők, az önkormányzati képviselők, hiszen nagyon sok rendkívüli, meg soron kívüli ülést tartottunk ahhoz, hogy ennyi pályázatot tudjunk kezelni, és ennyi pályázatot tudjunk napra készen menedzselni, és jelentős részét be is fejezni, és hát nyilván ezeken dolgoznunk kell azért a jövőben is. Én arra kérek mindenkit, hogy egyrészt lehetősége szerint támogassa ezeket az elképzeléseket, és hát nyilván, hogyha olyan meglátások fogalmazódnak meg, akár vezetői szinten, akár a dolgozók körében, amelyek eljutnak az itt jelenlévő vezetőköz is, akkor azt osszátok meg, osszák meg velünk, gondolkodjunk együtt abban, hogy hogyan tudjuk fejleszteni a várost, hogyan tudjunk olyan lépéseket tenni, amely az itt élők szempontjából is jelentős, és nyilván azokat a vállalkozókat is segítik, akik helyben munkát adnak, akik az iparűzési adót azért ide adják a városnak, városhoz, hiszen ezekből a költségekből tudunk mi gazdálkodni. Én azt szeretném, hogyha ezt közösen tudnánk folytatni, úgy, ahogy eddig is, egy kicsit közelebb kerülve egymáshoz, kötetlen beszélgetéseken, akár egy ilyen kávészünet formájában is. Úgyhogy én köszönöm szépen mindenkinek a figyelmet.